Hello mindenkinek, ez a szerdai szimulációk, ahol minden alkalommal egy Tycoon típusú játékot játszunk. Jelen sorozatnak pedig az lenne a célja, hogy bemutassa nektek a Planet Coaster 2-t, ezt a nagyon jó hangulatú vidámparképítő játékot, amely 2024. november 6-án jött ki, és amelynek számos mélysége van, kezdve az egyszerűbb játékok építésétől a hullámvasútokon át az akvaparkig. A játékban többfajta játékmód közül lehet választani, most az eddigiektől eltérően én nem a karriermódot választottam, hanem már elkezdtünk az előző alkalommal egy vidámparkot, ahol éppen már sikerült is kialakítani az első medencét. Lássuk is, hogyan fogunk tovább építkezni, ez a szerdai szimulációk, a főcím után kezdünk. Kezdjünk akkor szerintem rögtön a kutatásokkal, amit a Park Management fülön tudunk előhozni. Egyrésztről jöhetnek a különböző játékok, lassan már a hullámvasutak is, illetve jöhetnek a különböző közlekedési eszközök. Elsőként ez a busz, amellyel majd a látogatók körbe tudják járni a parkot, illetve utána majd jöhet a libegő is, de először busz szeretnék majd mindenképpen építeni. És még egy-két csúzdát kifejlesztek, és akkor neki is láthatunk az építkezésnek. Az eső az nagyon esik a parkban, gyakorlatilag nem tudom, ez egy ilyen tipikus monszunszerű, amit a nyakunkba kaptunk, de ez nem fog minket elkedvetleníteni attól, hogy új játékokat ne építsünk. Itt van például ez a Monsoon, már stílszerűen, ha már Monsoonról beszéltük, akkor itt van ez a Monsoon Shoot nevezetű játék. Gyakorlatilag ez két hatalmas torony, ami közé van kifeszítve ez a tálca, és akkor ebben fognak majd himbálózni az emberek, és így fogja majd időről időre megforgatni őket, ezzel együtt megforgatni a gyomrukat is, tehát erre mindenképpen majd figyelni kell. Hát igen, az utak azok néha ilyen hülyén föl tudnak menni, hogyha nem figyelünk rá. Továbbá figyelni kell arra is, hogy amikor bekötöd az utat, akkor ne váljál bele a már létező útba, mert hogy egyelőre a játék arra még nem képes, hogy ezt érzékelje, tehát neked kell megállítani ott a kereszteződésnél, mert hogyha nem így teszel, akkor beleválsz a létező útba, és akkor az csúnya lesz. Viszont a játékkészítők ígérnek december elejére egy újabb frissítést. Most ahogyan nézem, azóta, hogy a játék megjelent, már két kisebb frissítésünk volt. Az első november 8-án, a másik pedig november 19-én, és most decemberre ígértek egy újabb frissítést, ami igazából hozzáadott értéket vagy hozzáadott tartalmat nem fog jelenteni, de azt mindenképpen, hogy egyes dolgokat akár a dekorációknál, akár az időjárásnál, illetve a különböző játékok megjelenítésénél mindenképpen javítani fognak. A játék megítélése egyébként jelen pillanatban 62%-on áll a Steamen. Ez az összesített megítélés, legutóbbi értékeléssel még nem rendelkezünk, lévén még nem 30 napnál régebbi ez a játék, hiszen november 6-án jelent meg. Én azt gondolom, hogy ez egyáltalán nem egy rossz értékelés, viszont a Steamnél még ez is a vegyes kategóriában van, ugyanúgy, mint például a City Skylines 2 49%-os értékelése. Ezzel szemben a játéknak viszont az első DLC-je
amely a Vintage Funfair Ride Pack névre hallgat, a többnyire negatív értékelést kapta meg. Nyilván nem azért, mert hogy ez annyira rossz lenne, hiszen ez többfajta hullámvasutat, körhintát, valamint egyéb olyan játékokat, mint például a Hyperspin is ígér, de a probléma az, hogy mindezért még további 19 eurót akarnak tőlünk lehúzni, és ez rögtön a játék megjelenésének a napján jelent meg. Tehát ez azt jelenti, hogy tulajdonképpen ha a teljes csomagot akarod, akkor nem 50, hanem közel 70 eurót kell rászánni, és azért ez mégsem egy Civilization 7. Nyilván a műfaj az más, az összehasonlítás csak abból a szempontból állja meg a helyét, hogy mind a kettő egy A-kategóriás játék, csak a Civilization 7 egy kicsit jobban A-kategóriásabb, tekintettel arra, hogy 1990 óta már létezik, mondjuk a 70 eurót ott is borzasztóan soknak tartom. Úgyhogy előbb-utóbb majd meg fogom venni a Vintage Funfair Ride Pack-et is, de várnék vele, amíg valamilyen leározás lesz. Most a Steam őszi vására alkalmával ez nem történt meg, de lehet, hogyha ennyire nem fogy, illetve ennyire negatív lesz az értékelés, akkor elképzelhető, hogy a téli vásárnál már talán egy féláron meg tudjuk szerezni, és azért már egészen jó lesz, hogy kiegészítsük ezt a csomagot. Egyébként a játékban nem kevés játék, vidámparki játék áll rendelkezésre, most éppen egy kicsit sötét van, de ezt nem tudtam változtatni, annyit tudtam tenni, hogy leraktam különböző lámpákat, hogy oldjuk egy kicsit ezt a sötétséget, illetve lesz majd egy úgynevezett fákja, amit mindjárt megtalálok, hogy hol van, amellyel lehet majd egy kicsikét világosabbá tenni az egészet, bár természetesen nem lesz örökké sötét, de itt található, itt a Set Lightning-nél a fákja, és akkor már is egy picit jobban lehet látni, hogy mit építkezik az ember. Mondjuk egy vidámpark szerintem este a leginkább látványos. Vannak itt különböző olyan elemek, amelyből kompletten össze lehet rakni, akár egy egész házat is. Én maradnék inkább ezeknél a custom elemeknél, ezek is eléggé jól tudnak kinézni, és akkor most lerakok pár üzletet. Ezekre mindig igény lesz. Ahogyan egyre nagyobb lesz a park, úgy egyre többet kell belőle majd elhelyezni. Jöhet mellé egy hotdogos is, ugye étel, ital, illetve a folyóügyek azok, amelyek alapvetően szükségesek a látogatók számára. Ezeket bizonyos sűrűséggel el kell helyezni, rá kell kattintani ott az alsó részére, és így tudod megnyitni. Fontos, hogy neked önmagadtól kell megnyitni, tehát csak akkor fognak ott árusítani, hogyha te kiadod a parancsot, hogy az megnyíljon, egyéb esetben zárva fog maradni, viszont hogyha kiadtad a parancsot, hogy megnyíljon, akkor nem kell neked külön alkalmazottat hozzá fölvenni, mert ezt a játék már magától fogja intézni. Itt most úgy alakítom ki, hogy legyen egy kis kerengő, illetve legyen egy pici szabad tér. Közben véget ért a nap, és rögtön azonnal át is mentünk a következő napra. Ez nekem egy picit elvágólagos, én jobban szerettem azt, ami a Let's Cool-ban volt, hogy gyorsan elkezdi pörgetni az időt, és akkor mégiscsak van valamilyen átmenet, vagy akár az Espresso Tycoonban te adhattad ki a parancsot, hogy akkor kezdjük a következő napot, vagy akár, amit a City Bus Managerben láthattatok, ott is, hogyha
minden busznak az összes ügyes bajos dolgát elvégezték, megtörtént a tisztítás, karbantartás és így tovább, akkor kiadhattad a parancsot, hogy kezdődjön a következő nap, bár ahogyan egyre több buszunk volt, már nem lehetett egy idő után ezzel élni, mert egészen egyszerűen mindig volt valami feladat, amivel alig tudtunk végezni a következő műszak kezdetéig. Ez itt így van, hogy elvágólagosan a sötétségből rögtön világosság lesz, de valószínűleg, hogy lehet állítani a parknak a nyitvatartási idejét is, majd azt meg fogom nézni, hogy hogyan kell. Közben jó néhány játék lerobbant, úgyhogy jöhet a sürgősségi karbantartás. Minél jobban le van robbanva az adott játék, annál többe kerül a sürgősségi karbantartás. Lehet simán is oda vezényelni az adott mechanikus, akkor az nem kerül semmibe, viszont hogyha azonnali karbantartást szeretnél, akkor az pénzbe fog kerülni. Ez gyakorlatilag a $10 kezdve a több ezer dollárig bármennyi lehet. A játék méretétől, típusától, illetve attól is függ, hogy mennyire van leamortizálva. Rakjunk le még pár fát, a City Skylines 2-vel ellentétben itt rögtön teljes életnagyságban jelennek meg a fák, és eléggé termetesek, tehát sokszor már a medium, vagyis a közepes méretű fa is olyan, hogy túlságosan nagynak érzem. Itt nyilván ésszel kell ezeket lerakni, nem azért, mert a látogatók nem szeretik, hanem azért, hogy a látványt azt ne romboljuk szét. Még lerakok egy-két ilyen virágládát, és akkor ebbe is jöhetnek kisebb méretű növények. Rettenetes nagy a választék egyébként a különböző dekorációs elemekből, még ide egy kis bambusz belepasszintunk. Úgyhogy ebben a tekintetben tényleg rengeteget tudsz dekorálni, csak a fantázia szab határt, és mondtam, hogy vidámparki játékban gyakorlatilag minden elfér, a különböző stílusokat nyugodtan keverheted egymással. Én most ez az akvatikus, mítikus stílus az, amit megragadtam, de természetesen fogok más stílusban is építkezni. Ide még jöhetnek asztalok székekkel, ugye ez azért fog kelleni, hogy itt majd el tudják fogyasztani kényelmesen a látogatók a maguk hotdogját, üdítőjét, hopp, itt ők beragadtak, nem baj, kikapjuk, és akkor menjetek Isten hírével, ahova akartok, de leginkább üljetek föl valami jó játékra, hogy hozzátok nekem a pénzt. Elhelyezem a kukákat, és akkor itt nekem megtetszett ez a viking típusú pad is, amilyen nagyon kis cuki hajót formáz, úgyhogy ezeket is lepakolom. Ez azt gondolom, hogy abszolút idő, amíg az ember felfedezi, hogy mennyi minden van. Ha pedig valami megtetszik, akkor be lehet szívezni. A dekorációs elem jobb felső sarkára kattintva, és akkor onnantól kezdve azok rendelkezésre állnak. Még itt egy-két növényjel próbálkozok, nyilván itt már csak a nagyon picik jönnek szóba. Természetesen, ami mondjuk nekem nem annyira tetszik a Planet Coasterben, már az egyben sem tetszett annyira, de a kettőben még kevésbé, lehetséges az is, hogy megerőszakolod a gravitációt, tehát akár a fákat a levegőbe is építheted, nincsen semmifajta ilyen megkötöttség, hogy mit hova építsél. Meg kell, hogy mondjam, egy idő után komoly háromdimenziós látás is kell hozzá, ami nekem nincsen egyébként. Annak idején matematikából én elég jó voltam a középiskolában, na de a térgeometria az nem ment, tehát az nagyon nem ment, és azért nem, mert hogy nem láttam ezeket a különböző 3D-s alakzatokat.
és ez 2000-ben vagy 2001-ben volt, akkor még ez a 3D szemüveg egy újdonságnak számított, úgyhogy a matek tanárom, a Kati néni azt mondta, hogy akkor vegyek egy ilyen 3D-s szemüveget, amit egyébként annó egy ilyen térgeometria feladatgyűjteménnyel együtt adtak is. Eléggé hülyén néztem ki, ahogy az órán ebben a piros üvegű szemüvegben ott vagyok, de végre akkor már láttam. Kemény 1500 forint volt összesen a vékony feladatgyűjtemény és a 3D szemüveg, de utána már szerencsére láttam ezeket az alakzatokat. De úgy egyébként nincsen térlátásom, viszont van belátásom azzal kapcsolatosan, hogy ideje lenne egy új WC-t építeni, mert hogy itt már ez eléggé zsúfolt, valamint most mocskos is, úgyhogy ezt mindenképpen meg kell orvosolni, és ezzel egyidejűleg pedig majd el kell kezdeni az áramfejlesztést is javítani, ugyanis az egyre újabb és egyre nagyobb játékok zabálni fogják az áramot. Jöhet még egy mosdó is, bizonyos időközönként, illetve bizonyos helyeken ezt nem árt lerakni, főként egyébként ott, aminek a közélében étterem is található. Például mondjuk ide le tudjuk pakolni a budit, megfordítjuk és akkor úgy. Nem fog teljesen az úthoz simulni, de meg lehet építeni a kis bevezető szakaszát. Egyébként ebben a tekintetben is nagyon-nagyon sok lehetőség van ebben a játékban. Megkockáztatom, hogy túlságosan is sok, tehát sokkal több ilyen snapping lehetőség van, mint például a City Skylines 2-ben, hogy hogyan illeszted oda az úthoz, közel illeszted, távol illeszted, odasimul, mondjuk még pont az odasimuló verziót nem találtam meg, nekem elég lenne a legegyszerűbb is, de itt tényleg mindenkinek a fantáziája szab határt. Itt egyébként, hogyha nem találtok az adott játékok kategóriájában játékot, akkor érdemes ezt a Create Custom-öt megnyomni, és akkor mindjárt lehet is látni. Ezek lesznek, amiket az előbb mutattam, majd a különböző közlekedési eszközök, amelyek nem arra valók elsődlegesen, hogy a látogatók jól érezzék magukat, hanem arra, hogy A pontból B pontba el tudjanak jutni, különösen nagyobb távolságok esetén lesz ez majd hasznos, és igen, tervezem majd ezt a gondola libegő építését is, mert hogy van ennek a parknak egy hegyi része is, úgyhogy az, hogy oda fölmenjenek, ez mindenképpen esélyes, hogy így történjen, de a mai nap még először a buszt szeretném kipróbálni. Alapvetően minden játékot ki akarok próbálni, majd ebben a sorozatban meglátjuk, hogy mennyire lesz ez érdekes számomra, illetve számotokra is, de hogyha tetszik a tartalom, akkor tudjátok, komment, like, feliratkozás, illetve a videó megosztás, amit nagyon köszönök. Közben újabb probléma támadt, beragadt ez a vízi hullámvasút, illetve ez a farönk játék. Itt én most ezzel nem nagyon tudtam mit csinálni. Egyrészről elrendeltem egy sürgősségi karbantartást, másrészről pedig úgy gondoltam, hogy akkor ideiglenesen zárjuk le a játékot. Lehetne elvileg a pályán is változtatni, de ez már egy kész blueprintként letöltött játék volt, úgyhogy valószínűleg ez egy bug, ami történt. Szerencsére azzal, hogy lezártam a játékot, mindjárt lehet is orvosolni a dolgot, illetve elindítottam újra tesztüzemmódba. Ma most tűntek el a
karönkök, és akkor állt vissza a kiinduló állapotba, most már újra meg lehet majd ezt nyitni. És akkor mindjárt másznak is vissza az embertömegek. Messze menőkig ez a legnépszerűbb játék, de azért, mert hogy hullámvasutat még nem építettem. Mai nap szerintem még nem is fogok, viszont lesz egyéb érdekesség. Egészen egyszerűen azért nem fogok, mert a hullámvasút építése az nagyon drága, és nem is biztos, hogy meg fog térülni, tehát mindenképpen szeretném legalább egy 6 számjegyűre fölhúzni a költségvetést ahhoz, hogy tudjak majd hullámvasutat építeni, és akkor nem fogja annyira megrántani a költségvetést. Helyezzünk el egy újabb medencét, hiszen a Planet Coaster 2-nek a legnagyobb újítása az, hogy akvaparkot is lehet építeni. Igaz, hogy ez néhol össze fog mosódni a vidámparkkal, de azért én próbálom úgy építeni, hogy ezek a létesítmények, vagyis a medencék, azok viszonylag elkülönítve legyenek, már csak azért is, mert hogy a medencéknek kell majd az öltöző vagy vetkőző szoba, ez a changing room, ahol a látogatók le tudják váltani az utcai ruhájukat a fürdőrucira. Valamint minden egyes medencének kell életmentő is. Van, amikor automatikusan berakja ezt a játék, van, amikor neked kell, de mindenképpen arra kell figyelni, hogy ez lefedett legyen, hogy biztonságos legyen a medencében fürdeni. Illetve ide leraktam egy ilyen mamut méretű csúszdát is, amíg a medencénknek nem kell külön bejáratot, illetve kijáratot építeni, csak arra kell neked figyelni, hogy a látogatók meg tudják gyalogosan közelíteni, tehát kell, hogy legalább egy út kapcsolódjon, addig a csúszdáknál már kell a bejárat, illetve kell a bejárathoz vezető sor megépítése is. Vagyis ahol tudnak majd várakozni a látogatók, és a csúszdáknak pedig külön díjszabásuk is van. Természetesen le kell őket előzetesen tesztelni, bár itt ebben az esetben, ha csak nem valami nagyon hülye helyre építetted, mondjuk úgy, hogy ne a medencénél legyen vége. Tudom, hogy vannak, akik ezzel szórakoztak, már a Roller Coaster Tycoon-okban is, hogy csináltak ilyen halálparkot a vendégeknek, hogy minél többen meghalljanak, de én nem vagyok ez a típus, úgyhogy maradtam annál, hogy inkább legyen minden biztonságos. Meg lehet, hogy itt már a PC és az egyenlő jogúság korszakában nem is lehet ezt megcsinálni, hogy meghalasztjuk a vendégeket. Legalábbis az nem lenne szerencsés. A Roller Coaster Tycoonban igen, ezt még meg lehetett csinálni, hogy akár tömeges balesetet, tömeges halálozást okoztak, és vannak, akik ezzel szórakoztak. Ma azt gondolom, hogy egyetlen egy haláleset, hogyha történik a vidámparkban, és ez is a realitás tulajdonképpen, akkor minimum pár napra bezárják a vidámparkot, és hogyha még egy valami történik, akkor ott fejek hullanak, már abban az értelemben, hogy akkor a teljes vezetőséget lecserélik, mert nem egy állapot. Legalábbis Európában és Amerikában, hát nem tudom, hogy ez más ázsiai vagy akár afrikai országokban hogyan van, de ott még nem voltam vidámparkban. Ausztráliában sem voltam, bár a Melbourne Starra, az óriás kerékre majdnem fölültem, de aztán túlságosan soknak találtam azt a 30 ausztrál dollárt. Az ausztrál dollár egyébként nagyjából annyi volt akkor, mint az amerikai dollár, tehát ilyen 200-215 forint környékén mozgott, ugye ez nem ma volt, hanem 2015-ben, úgyhogy végül
jobbnak találtam azt a pénzt inkább egy közlekedési múzeumra elkölteni. Lehet létrehozni különböző elsőbségi bejáratokat, talán ez az, amit VIP szektornak neveznek. Most itt meghúzom az ehhez tartozó bejárati sort. Itt igen, erre vigyázni kell, hogy nehogy elmenjen fölfele az égbe. Úgyhogy most csak annyit teszek meg, hogy ide bekötöm a kijárati sorhoz. Így egymással szembe fognak majd menni az emberkék, de legalább akkor most már van VIP bejáratunk is. Nyilvánvalóan a VIP vendégek majd többet fognak fizetni. Közben ott az üzemeltető néni az beragadt, úgyhogy őt is arrébb tesszük, és akkor jöhet a környéknek a dekorálása is. Valamint a kukákkal való ellátása, mert úgy tűnik, hogy itt hajlamosak sokat szemetelni, illetve fölveszünk egy takarnénit is, és akkor ő szépen itt elkezdi megtisztítani a környéket. Aztán majd meglátjuk, hogy ezt a VIP részt ezt mennyien fogják használni. Most egyelőre úgy néz ki, hogy általánosságban is nagyon népszerű ez a játék, úgyhogy lehet, hogy nem is kellenek majd ide VIP vendégek, de az a lényeg, hogy van VIP szektor, nyilván azoknak, akik hajlandóak többet áldozni azért, hogy a mi kis vidámparkunkba jöjjenek. Ahova egyébként egyre többen jönnek, már több mint 3300 ember az, aki a parkba jött, és a maximum, ami be lett állítva, az 6000 ember volt, és az volt az abszolút maximum is. Ugyanakkor, akik már tovább játszották a játékot, azok jelezték, hogy valahogy akár 20 000 ember, és bezúdul a parkba, ezt nyilván majd egy frissítéssel orvosolni fogják. Egyelőre még senki nem használta a csúszdát, de ez majd idővel meg fog változni. Ráadásul erre majd később fogok rájönni, hogy az ilyen típusú csúszdákhoz már víz is fog kelleni. Ugye alapvetően a medencéhez nem kell víz, ne kérdezzétek, hogy miért, de ahhoz nem kell megteremteni a vízellátást. De az olyan típusú csúszdáknál, amik ilyen vizesek, nedvesek, áramlanak, stb., azokhoz már kelleni fog majd víz. Most én lerakok még egy medencét, mert ezek viszonylag olcsóak, és fejlesszük egy kicsit jobban az akvaparkot. Ide beépíteném az utat, csak hát az a probléma, hogy hasonlóan a CS2-höz nem fogja lebontani a kerítést, szintén javítani kell, úgyhogy keresünk a medencének egy olyan részét, ahol alapból nem található kerítés, oda már kényelmesebb lesz majd ezt az utat bekötni. Itt pedig már nem kell nekem életmentőt lerakni, mert már eleve ott van, tehát eleve beépítette a játék, és teljesen be is látja az egész medencét, úgyhogy ide már csak egy öltöző szobát kell majd berakni. Mondjuk itt teljesen a medence mellé lehet is ezt lepakolni. Itt rögtön 2 is leraktam, egy elég. A másikat akkor el is takarítom. Ilyen részletekben lehet eltakarítani, de hát ezzel már ne foglalkozzunk. Megjöttek az első látogatók, akik csobbanni vágynak. Fogják, bemennek az öltözőszobába és átvedlenek fürdőruhába. Innentől kezdve ebben a ruciban fognak jazzelni
majd a park szerte. Egyelőre még kicsit bizonytalanok, hogy melyik medencét is válasszák. Ugye van nekünk ez a sima medence, ezzel a több pályás csúszdával, van nekünk a nagy csúszdás medence, illetve a harmadik, amit újonnan építettem, az pedig a hullámmedence, mert már eleve tartalmaz hullámgépet, eleve van benne egy ilyen beépített hullámgép, úgyhogy lehet miből választani. Egyelőre viszont még kissé bizonytalanok, és nincsenek is sokan. Ezen két módon tudunk majd segíteni. Egyrésztről, hogy ide is lerakok egy pár üzletet, hogy vonzóbb legyen maga a környék, valamint lerakok még egy ilyen úszó felszereléseket, többek között úszógumit, gumimatracot, és így tovább, árusító boltot. Másrészt jöhetnek az asztalok és a padok is. A padokat, azokat csak az útra lehet lerakni, így ennek következtében szükségessé válik az, hogy duplán is megépítsem itt ezt az utat. Az út építésénél nem is igazán törekedtem az egységességre, bár van egy olyan mód, amivel le lehet másolni az addigi utat, ezt már mutattam az előző alkalommal, és akkor meg lehet ezt építeni úgy is, hogy egységes. Itt természetesen meg kell nyitni a különböző üzleteket, ide is beraktam egy hotdogost, lehet állítani a különböző termékeknek az árain is, ami az igazán nagyot fogja jelenteni a bevételek szempontjából, az az, hogy most már különböző úszó felszereléseket is árusítani fogunk, amelyek nyilván drágábbak lesznek, mint mondjuk egy hotdog vagy egy hamburger, és ezekből sem fognak keveset venni a látogatók, hiszen kelleni fog nekik ahhoz, hogy a csobbanás minél nagyobb élmény legyen számukra. A City Skylines 1-ben és 2-ben megtanultuk, hogy a különböző bokrok csoportosan lerakva néznek ki a legjobban, úgyhogy párat most így lepakolok, csak úgy ötletszerűen. Egyébként, hogyha megnyomjátok itt a C gombot, akkor meg is lehet növelni az adott pokornak, illetve műtárgynak a méretét, már ahol ez lehetséges. Az asztalnak a méretét nyilván nem, de ennek a koronaformájú pokornak a méretét, ezt meg lehet növelni. Valamint berakok ide még pár virágot, és a többi pokor az már túlságosan nagy lenne, bár itt van még ez a helyes kis rózsaszín. Na erre mondtam, hogy akár hogyan, akár milyen pozícióban meg tudod építeni a különböző fákat, bokrokat. Például ott most befigyelt az előbb egy pálmafa tökéletesen irreális pozícióban. Itt most már elkezdtek jönni az emberek, hogy itt van ez a sor, és akkor remélhetőleg a medencét is egyre jobban fogják majd használni. Lássunk akkor most egy olyan eszközt, amelynek segítségével jobban tudnak majd közlekedni a parkon belül. A park ugyanis már elérte azt a méretet, hogy ez szükséges legyen. Ez pedig nem más lesz, mint a busz, amit még most itt az elején elég óvatosan építettem meg, illetve építettem előbb egy tesztpályát, hogy kitapasztaljam, hogy hogyan lehet ezt megépíteni. Az a lényeg, hogy egy elkülönített pályát kell építeni, mint a hullámvasútnál, de annál kevesebb megkötéssel, illetve lehetőséggel. A kevesebb megkötést úgy értem, hogy kevésbé kell figyelned a gravitációra, hogy
Nem lesz ezzel probléma, miután tökéletesen elektromos az egész, sőt, hát zabálja is az áramot a busz, tehát nem lesz azzal probléma, hogy nincsen elég lendülete, hogy fölmenjen vagy lemenjen, viszont itt értelemszerűen nem lehet akkora nagy kanyarokat csinálni. Most akkor megmutatom felgyorsítva, hogy mit alkottam, utána elbontom, és akkor építem rögtön a parkot átívelő buszt is. A buszt azt ugyanúgy le kell tesztelni, mint bármilyen más kötött pályás játékot, illetve közlekedési eszköz. Ez megvolt, érdekes módon a teszt az elindulhat úgy is, hogy nem rendelkezik a szükséges áramforrással, és most, hogy ez megvolt, akkor építsük meg ezt a buszt rendesen, úgy, hogy az egész parkot átívelje, az egész parkot körülölelje. Több állomást fogok neki adni. Igazából sokfajta lehetőség lenne, és valószínűleg előbb-utóbb majd mindegyiket meg fogom mutatni, meg fogom építeni, de most a legegyszerűbbet, a buszt építeném meg elsőként. Itt lenne az első megállója, ami rögtön azt jelenti, hogy némiképpen föl kell emelni az ő pályáját, annak érdekében, hogy itt el tudjunk férni. Különböző lehetőségek vannak a pálya építésénél, ezt akik látták a Planet Coaster 1-ről szóló bemutató videómat, vagy lényegében akármilyen más vidámparki játékról való bemutató videót, azok már tudhatják, hogy lehet meghosszabbítani, lekanyarintani, följebb, lejjebb, kanyart csinálni, és így tovább, tehát ez gyakorlatilag eléggé logikusan működik. Én itt most azért választottam a magas vezetést, mert igazából nincsen más lehetőség, csak így tud majd a busz átívelni a parkon, és akkor ide jöhet egy megállónak a beépítése. Egy kicsit próbálkozunk vele, nem kell ezt olyan nagyon magasra építeni, és akkor itt az első megálló, és már jöhet is tovább a pálya. Ez nagyon hasznos lesz abból a szempontból, hogy a látogatók el tudnak jutni például a medencéhez. Jelenleg úgy tervezem megépíteni, hogy akkor tartson ez a medencéig, illetve próbáljuk meg a lehető legnagyobb területet befogni. Még egy picit túl is terjeszkedek a parknak a jelenlegi területén. Mert hogy a későbbiekben majd lehet ide megállókat építeni, igen, ezzel az eszközzel lehet kihúzni a pályát. Itt egy picit fölemeljük, ne üssék bele a fejüket a látogatók a busznak a pályájába. Én egyébként először azt hittem, hogy rendesen el fog menni így az utakon, de aztán rájöttem arra, hogy ez nem lenne túl szerencsés, tekintettel arra, hogy már is milyen zsúfoltság található ott. Itt jöhet még egy megálló, és akkor innentől kezdve már elkezdünk tovább menni, visszafele. Egy körjárat lesz értelemszerűen, de hát a vidámparkokban ugye ez így is működik, hogy nem A-ból B-be megyünk, hanem A-ból B-be, aztán vissza A-ba, ABC, és utána vissza az A pontba, úgyhogy most itt is ez fog történni. Itt is próbálom a lehető legnagyobb
részben megfogni ezt. És akkor van egy ilyen autocomplete funkció, amit hogyha megnyomsz, akkor onnantól kezdve magától kiegészíti a pályát. Nekem ez még itt nagyon csúnyának tűnik, úgyhogy inkább ezt még hagyom. Még egy picikét fimábbra tenném ezt az egészet, azért annyira ne váljunk bele a környezetbe, meg hát azért is, mert ide tényleg majd lehet a későbbiekben további állomásokat építeni. Egyébként lehet hidat, alagutat, mint ahogyan ezt látjátok is. Az alagutat most nem erőltetném, amúgy is csak drágább lenne, és akkor, amikorra már úgy érezzük, hogy ez jó lesz, akkor lehet megnyomni az autocomplete-et, és így készen is van a pálya. Következhet a tesztfázis. A tesztüzemmódban itt szépen végig fog suhanni a busz. Be lehet állítani egyébként a sebességét is, most 15 mérföld óránként, de ezt meg lehet növelni akár 20-25 mérföldre is. Valamint az is nagyon jó benne, hogy majd lehet több buszt is berakni erre a szakaszra, hogy ütemesen tudja elszállítani a látogatókat. Ezek a transport ride-ok egyébként nekem nagyon tetszenek, a Planet Zoo-ban is eléggé gyakran használtam őket, meg hát egy bizonyos parkméret után értelemszerűen szükségesek is, de mindenképpen majd gondolát is fogok építeni. Itt most a busz az azért tűnt jó megoldásnak, mert ez az, ami viszonylag nagy mennyiségű utas tud elvinni. Aztán a későbbiekben majd még tervezem egyéb közlekedési eszközöknek a beízítását is. Most azonban még foglalkozunk azzal, hogy a busz rendesen be tudjon indulni. Ugye mondtam azt, hogy tesztüzemmódban megfelelő áramforrás nélkül is elindul, na de ez nem így van éles üzemmódban, ott már bizony kelleni fog majd energia, és eléggé sok áramot fogyaszt, tehát ezt mindenképpen majd azt fogja jelenteni, hogy új generátorokat, illetve új elosztókat kell lerakni itt szerte a parkban. Több mint 50 energiát fog felemészteni egyetlen egy busz működtetése, és nem egy buszt tervezek, hanem többet, mert azért ez viszonylag egy hosszú körpálya, 3 megállóval, amiből majd a későbbiekben egészen biztos, hogy több lesz. Úgyhogy most oldjuk meg először is az árammal való ellátottságát a pályának. Viszonylag egyébként ez is drága, a különböző áramforrások. Ha az alapot építed, ezt a power generátort, az nem annyira drága, viszont az nem fog nagyon sok áramot jelenteni. Érdemesebb lehet inkább a naperőművet építeni. Másfajta áramforrással nem is rendelkezik a játék, a naperőműből azonban kettőféle változat van, a kicsi és a nagy. A kicsit fogom majd választani, mert az 10 000 pénz, a nagy az 40 000, 4-szer annyiba kerül. Most, hogy ilyen 50 000 környékén van a pénzem, nem kockáztatnám meg azt, hogy ennyire kiköltekezzem magam. Úgyhogy mindenképpen akkor maradjunk a kisebb áramfejlesztőknél, illetve a kisebb naperőműveknél. Egyébként minél több buszt működtetsz, annál több energiába fog ez kerülni, és mint ahogyan mondtam, ezeket az áramfejlesztőket érdemes az emberektől távol telepíteni, tehát építesz egy ilyen staff utat, építesz egy utat csak az alkalmazottak számára, ahova a látogatók nem tehetik be a lábukat, és oda rakod le
a különböző áramfejlesztőket, mert hogyha nem így teszel, akkor az negatívan fogja befolyásolni a parkodnak a vonzerejét. Itt elsősorban a Skinnery pontokra gondolok, majd előbb-utóbb ezeket a partbéli statisztikákat is meg fogom mutatni, de úgy gondoltam, hogy most még egyelőre építkezzünk, és majd utána statisztikázunk, akkor fogjuk majd megnézni, hogy hogyan állunk a különböző mutatószámok tekintetében. Jöhet a bejáratoknak a megépítése. Az egy nagyon fontos dolog, hogy minden egyes állomáshoz építeni kell bejáratot és kijáratot is. A bejárat és a kijárat megépítése az kötelező, illetve a bejárathoz vezető út megépítés is kötelező ahhoz, hogy meg tud nyitni az adott állomást, illetve el tud indítani a buszjáratot. Érdekes módon a kijárathoz vezető út megépítése nem kötelező, ami egyébként azért nem jó, azért hülyeség, mert hogy ha van bejárat, de nincsen kijárat, akkor ott fognak ragadni a látogatók, de jelenleg a játék még így működik, viszont mindenképpen meg kell építeni a kijáratot is, ahhoz, hogy ezt működtetni lehessen, és igen, a megfelelő oldalra kell megépíteni a kijáratot. Itt jelen esetben, mivel ennek a busznak csak egy oldalra nyílnak az ajtajai, ezért ezen a bal oldalon kell megépíteni a bejáratot, illetve a kijáratot. Ne kövessétek el azt a hibát, amit én, körülbelül egy 10 percet kellett kivágnom a videóból, azért, mert hogy rossz oldalra építettem meg a bejáratokat, nem jöttem rá, hogy igen, ez egy egyoldalú busz, nem olyan, mint a reptéri buszok, amiknek két oldaluk van, mármint két oldalra nyílik az ajtajuk. Nem baj, ezen már akkor nem akadunk fenn, hanem akkor megépítem itt a bejáratot. Itt is ez eléggé érdekesen működik, mert hogyha túlságosan lenyomod az adott utat, akkor akár bele tudsz válni a földbe is, ami nyilvánvalóan nem cél, mint például én is ezt itt most megtettem. Itt majd picit lehet segíteni a tereprendezéssel. Most még így első próbálkozásként ez teljesen jó lesz. Az a lényeg, hogy használják és fizessenek, de nem is igazából a fizetés, ami a fontos, hanem az, hogy használják, és ezáltal akkor a csútáknak is nagyobb lesz a látogatottsága. Még itt megy tesztüzemmódba, de most már meg lehet nyitni, és akkor most már csak a harmadik állomáshoz kell beépítenem a illetve a kijáratot. Egyébként jelzés a játék, hogy mit kell csinálni. Eltakarítom ezt a szerencsétlenül megépített utat, és akkor jöhet ide is rendesen a bejárathoz, illetve a kijárathoz vezető út. Amint megnyitjuk, egyébként kapunk ilyen kis tűzijátékot. Ide még beépítek egy nagyobb utat, és akkor itt akik itt le fognak szállni, azok lényegében közvetlenül a csúszdákhoz tudnak jutni. Aztán majd nyilvánvalóan ez a busz, illetve ennek a busznak az útvonala fogja azt meghatározni, hogy a későbbiekben majd merre fog terjeszkedni a park. Ide fogom majd beépíteni a különböző játékokat, többek között az óriás kereket is,
Addig nézek egy pár fejlesztést. Vannak még ezek a flat rides-ok, a legegyszerűbb. Többségében nem hánytatógépek, amit ki lehet kutatni. És itt közben látok egy olyan problémát, hogy nincsen elég víz a csúszdába. Ugye mondtam, hogy a medencének nem kell víz, ne kérdezzétek, hogy miért, de a csúszdának igen. Közben már gyűlnek is a buszhoz az emberek, megérkezik a busz, felszállnak, és akkor indulhat is a parknak a felfedezése. Itt nagyon sok mindent be lehet állítani, többek között az is, hogy milyen színű legyen a busz, illetve azt is, hogy hogyan nézzen ki. Vannak apró beállítások, most nem ezzel foglalkoznék, hanem inkább azzal, hogy nézzük meg a különböző kamera nézetekben, nem ebből a nézetből, hanem mondjuk egy ilyen majdnem first person módból, hogy hogyan is suhan el a busz. Na ez lesz az igazi first person mód a Vidám Park körül. És akkor itt szépen lehet egy ilyen utazást tenni a busszal. Ez teljesen ilyen elektromos módon működő pálya, és abszolút elkülönített a többitől. Szerintem nem is lehet elágazásokat se építeni, de ezt még nem tudom. Majd ki fog derülni, hogy ez hogyan működik. És akkor pótoljuk a vizet a csúszdánál. A víz problémát, illetve a vízhiány problémáját lényegében ugyanúgy kell megoldani, mint az áramnak a problémáját. Kell egy erőforrás, ami termeli nekünk a vizet. Ez lesz a vízpumpa. Ezt le kell valahova rakni, viszont figyelni kell, hogy ehhez is áram szükséges, tehát mindenképpen érdemes ezt áramforrás közelébe rakni, és kell még egy vízszűrő is. Ezt a kettőt kell összekötni a vízvezetékkel, és onnantól kezdve akkor elvileg a dolog működni is fog. Még lerakom a vízszűrőt ide, bekötöm, és már meg is oldódott a probléma. A medencékhez alapvetően nem kell víz, de azokhoz a csúszdákhoz, amelyek vízzel működnek, azokhoz igen. És akkor most már mehet is a csobbanás. Eléggé jól néz ki ez a medence is, és eléggé látványos, ahogy az Ipse csobban. És most már a busz segítségével ide is el tudnak majd jutni. És ha már a busznál tartunk, akkor mondtam, hogy ide, a környékre, akkor építenék még játékokat. Nyilván olyat, amilyet már építettem, olyat nincsen értelme, van bőven választék, de azért meg kell keresni, hogyha pedig minden kötél szakadna, akkor ilyenkor rá kell kattintani a Create Custom-re. Itt van egy jó játék, csak be kell rendezni a terepet, mert itt jó belevájtam. És akkor ez a szinkronicitás, synchronize játék, az már mehet is oda. Ez tulajdonképpen egy kisebb méretű, óriás kerék, nyilván gyerekeknek. Ez nem egy felnőtt szórakozás, de hát felnőtt szórakozásból már van éppen elég a parkban, mert hogy vannak ezek a nagyméretű gépek, na azok lesznek jók majd a felnőtteknek. Lerakok még egy generátort. Most nem akarok naperőműveket lepakolni, mert
eléggé drágák. Majd, hogyha több pénzünk lesz, akkor... És még mindig nem elég, ez a vicces. Az energia. Van egyébként, hogy összeszoktam keverni, hogy generátor helyett distribútort, vagyis elosztót rakok le. De most már mindjárt jó lesz ez. Csak annyi, hogy be kell ezt is kötni. És akkor úgy tűnik, hogy mégsem fogjuk tudni megúszni azt, hogy egy naperőművet le ne rakjunk. Valamint egy elosztót is. Igen, oda mellé kell lepakolni az elosztót is. Most viszont már jó. 371 energia áll rendelkezésre, és nekünk 345 kell, úgyhogy az egy ideig még elég lesz. Nem valószínű, hogy sokáig, de ahogyan egyre több játékunk van, úgy egyre több pénzünk is lesz. Itt az a szerencse, hogy szemben másfajta vidámparki játékokkal, ugye a korábbiakban 4 különbözőt is bemutattam, ezek közül talán a két legnehezebb anyagi szempontból a Parkitect és a Park Beyond. Mind a kettőnél elő tud az fordulni, hogy akár tartósan is veszteséges egy játék, mert ott úgy van beállítva a játéknak az algoritmusa, hogy egy idő után népszerűtlenek lesznek a játékok, és mindig az újdonság után érdeklődnek inkább az emberkék. Hát itt nem. Itt az a szerencse, hogy nagyon-nagyon sokan vannak, és tényleg most is tömegével jönnek a parkba. Most éppen kevesebben vannak, de ez a 2271 ember, aki jelen pillanatban van a parkban, ez is nagyon sok, és ez azért ilyen idézőjelben kevés, mert hogy esik az eső, és nyilván esőben kevésbé szívesen jönnek a parkba, de itt úgy tűnik, hogy ahogyan egyre több játékot építesz, úgy egyre többen lesznek a vidámparkban, úgyhogy ebből a szempontból mondtam, hogy anyagi szempontból nem akkora para ez a játék. Reméljük, hogy ez a decemberi frissítés után is így fog majd maradni, mert hát valljuk be őszintén, hogy ha vidámparki játékot játszol, akkor inkább a kreativitás és az alkotás érdekel, és az, hogy minél több fajta játékot hozzá létre, minél többen legyenek a parkban. És ahhoz, hogy minél több játékot létrehozhassunk, ahhoz pedig kifejlesztek újabb fejlesztéseket, amire van pénzem. Nézegetem, hogy miket lehet, ehhez például 9400 pont kéne, az még nincsen meg, de majd ez lesz a következő, most 8641 pontunk van. Itt most azt érdemes megnézni, hogy mi az, amivel probléma van. Ugye itt az látszik, hogy az attrakcióknak a presztízse az, ami lerontja az általános megítélést, tehát az, ami az átlag alatt található. Illetve problémaként jelentkezik az is, hogy nincsen elég személyzet a busz, illetve a cube, vagyis a kocka játéknak a működtetéséhez. Valószínűleg ez azért van, mert hogy mindegyiknek van szünete, illetve mindegyiknek van olyan időszak, amikor nem is dolgozik, és akkor biztosítanunk kell nekünk a váltást. Ebből a szempontból nagyon jó a játék, mert kijelzi, hogy mi az, ami probléma. Az is igaz, hogy van olyan, hogy látod, hogy ott a probléma, rákattintasz, és nem vezet sehova sem a játék, nem fog elvezetni a probléma helyszínére, na akkor azt jelenti, hogy az a probléma az már megoldódott, csak még ezt nem
sikerült így megvalósítani, hogyha valami probléma már nincsen, akkor eltűnjön ez a piros figyelmeztetés, de hogyha ott van a piros figyelmeztetés, rákattintasz és nem vezet sehova, akkor a probléma az már megoldódott, és akkor ki lehet nyugodtan dobni a kukába azt a figyelmeztetést. Egyébként biztos vagyok benne, hogy a decemberi frissítésben ez lesz a legelső, amit orvosolni fognak. Nézzünk egy újabb játékot, itt most már van óriás keréktől kezdve nagyon sok minden. Azt gondolom, hogy talán az óriás kerék az, amit lehet rakni. Lehet, hogy ennél nagyobb kerék is lesz, de ez ide a busz mellé eléggé látványos lesz majd. Meg kell építeni a bejáratot, kijáratot a szokásos módon. A bejárathoz vezető utat általában hosszabbra szoktam hagyni, és nyugodtan lehet így kanyarintani is egy kicsit, annak érdekében, hogy minél többen tudjanak beállni a sorba, és ne felejtsük el megépíteni a kijárathoz vezető utat sem. Az viszont meg már minél rövidebb legyen inkább, azért, hogy ha már kijöttek onnét, akkor minél gyorsabban ki tudjanak menni a fő útra, meg azért is, mert különösen a gyomorforgató gépek esetén azok meg fogják tenni a hatásukat, tehát hogyha túlságosan hosszú onnét a kivezető út, pláne még pad és kuka sincsen, akkor egészen biztos azzal számolhatunk, hogy a reggeli ott fog landolni az úton, és nem a kukában. Itt van például most egy ilyen probléma, nem tudják elhagyni a parkot a látogatók, azért nem, mert hogy ez eredetileg egy szervízút volt az alkalmazottaknak, és most már meg tud oldódni, hogy megépítem a rendes utat is. Ezzel egyébként vigyázni kell, mert ha nem tudják elhagyni a látogatók a parkot, akkor az komoly presztízsveszteséghez vezethet. Beszállnak most a buszba, közben már maga a busz is kezd leromlani. Van ez a service badge, amit magyarra úgy lehetne fordítani, hogy szolgálati jelvény. Valójában arról van szó, hogy a karbantartás időpontját jelenti. Tehát amikor megtörténik a karbantartás, illetve amikor újonnan átadjuk, akkor nyilván kifogástalan állapotban fogjuk átadni. Tehát akkor megkapja ezt a service badge-et, ezt a szolgálati jelvényt, mondjuk így, és amikor ennek az időtartama lejár, onnantól kezdve kezd el amortizálódni a gép, illetve bármelyik játék, és akkor kell karbantartást elrendelni. Valószínűleg, hogyha több mechanikust vennék föl, egyébként az segítene a dolgon. Most már kevésbé leszek óvatos a kiadásokkal, mert már egészen szépen állunk, $70,000 felett, úgyhogy ebből az következik, hopp, itt az egyik fa elszállt, majd ezt mindjárt helyre rakjuk. Igen, hát lehet itt azt is csinálni, hogy fölrakod az égbe, csak az nem néz ki túl esztétikusan, szóval majd lesz egy nagy mértékű létszámbővítés, annak érdekében, hogy minél jobban lehessen kiszolgálni a parkot. Az, hogy mennyien használják a buszt, az változó, viszont egészen biztos, hogy még egy dolgot ide fogok építeni, ez pedig nem más lesz, mint a Dodgem. Ehhez természetesen áram kell, úgyhogy mindjárt ezt is meg fogjuk oldani. A Dodgem az nyilván a gyerekeknek lesz majd jó szórakozás, illetve a fiatal felnőtteknek. Ez is megvan egyébként, hogy melyik játék, mely korosztályban népszerű.
háromfajta korosztály, illetve háromfajta célcsoport jár a vidámparkba. Egyrészről a gyerekek, másrésztről az adults, mondjuk így, hogy felnőttek, fiatal felnőttek, hát az adults az felnőtteket jelent, de gondolom a vidámpark azért inkább a fiatalabb felnőtteknek a szórakozása, például az is, hogy fölüljenek egy ilyen hatalmas nagy toronyra, ami valósággal kilövi őket az égbe, és ezen kívül pedig a családosok. Ezeket majd meg fogom nézni, hogy melyik korosztályban népszerű, bár nagy valószínűséggel, hogy azok a játékok, amelyek kevesebb nószeát, vagyis a rosszul létet okoznak, inkább a családosok körébe, míg a hánytatógépek pedig inkább a fiatal felnőttek, illetve a felnőttek körébe lesznek népszerűek. Egészen szépen kialakult már itt a kis vidámparkunk, még ezt lehet fokozni némi dekorációval. Nagyon jó az is, hogy a dekorációs elemek ilyen jól vannak csoportosítva. Itt például ez a topiary található, amely szó szerinti fordításban műkertészetet jelentene, de gyakorlatilag inkább arról van szó, hogy ilyen formára vágott különböző zöld növények fognak ide tartozni, például itt van szívecske is, különböző piramisok, és így tovább. Aztán meggondoltam magam, és arra gondoltam, hogy legyen csak egy nagy piramis, ezt a C-vel lehet növelni, és akkor szépen ezt így fogjuk, blank, megnöveljük, és akkor mindjárt le is fogjuk tudni rakni valahova. Kicsit nézegettem ezeket a különböző beállításokat. Nagyon sokfajta beállítás van itt is, sokkal több, mint a City Skylines 2-ben, nekem már kicsit talán túlságosan sok is, de ha valamilyen játékban, akkor itt aztán tényleg kiélheti az ember a szép érzékét, és mondom, csak a fantázia szab határt annak, hogy milyen vidámparkot épít, illetve hogyan dekorál. Általában mondjuk azért ez a vidámpark építő játékokban meg szokott lenni. Hops, ez a szerencsétlen fa egy kicsit eldőlt. Akkor jöhetnek még ide japán fák is. Teljesen mindegy egyébként, hogy milyen éghajlaton vagyunk, tehát akár a tajga típusú fákat is lehetne rakni. Itt most a dolognak a biológiai részére nem kell annyira figyelni, mint mondjuk a Planet Zoo-ba. Ugye a Planet Zoo-nál azért erőteljesen kellett figyelni arra, hogy milyen a hőmérséklet, figyelni kellett arra, hogy milyen fákat hova teszel, de itt nincsen ilyen korlát. Hogy ez jó vagy sem, ezt mindenki döntse el maga. Annyit tudok mondani, hogy igazából a CS2-ben is lehetséges például, hogy te téli típusú városba pálmafákat rakjál le, mondjuk a tanítás szempontjából, hogyha tanítani is akarunk egy játékkal, nekem ez mániám, hogy lehet igenis különböző tantárgyakat lehetséges az egyes játékokkal tanítani, adott esetben még például egy Civilizationnel is lehet tanítani, csak akkor meg kell magyarázni a tanulónak, hogy ha a Machu Picchut a németekkel építi meg, az nem igazán korhű. Nyissuk meg a különböző üzleteket. Itt van ez a guest service, ami gyakorlatilag egy információs pontot fog jelenteni, tehát itt is majd tudnak vásárolni a látogatók. Ezt a viking dekorációt pedig arrébb helyezem, és ide még jöhet egyfajta üzlet, mondjuk például ez az üdítős részleg. Most nem tudom, valami miatt a snappinget nagyon sikerült elrontanom, mert nem igazán akarja
közvetlenül az út mellé bepasszintani, mindig meg kell építeni az utat, majd utána nézek ezeknek a beállításoknak, hogy hogyan működik. Mondom, nekem is egy kicsikét még bonyolult, mondhatni túl bonyolított, bőven elég lenne az, hogy az út mellé simul egy kattintással meg tudom oldani, vagy nem az út mellett található, hanem szabad freeform módon. Az eső meg rendületlenül esik, és most a buszt sem annyian használják, de ennek az is az oka, hogy eléggé ritka járat, úgyhogy majd ezt meg fogom oldani, méghozzá úgy, hogy sűrítem. Most viszont nézzük meg először is, hogy hogyan lehet itt az úthálózatot kialakítani. Ugye az lenne a lényeg, hogy elkezdjünk a busz felé terjeszkedni, mert hogyha már itt van ez a pálya, akkor azért építettem ezt ekkora nagy ívben, hogy a későbbiekben ide majd lehessen berakni különböző megállókat. Persze, bármelyik alkalommal majd megállót akarok berakni, akkor le kell zárni az egészet, és át kell szerkeszteni a pályát, pontosabban közben kell oda helyezni ezeket az állomásokat, de szerintem pontosan ezért lesz az, hogy csak egyetlen egyszer fogom lezárni, megépítem az összes szükséges megállót, és akkor majd utána, hogyha erre igény mutatkozik, fokozatosan fogom megnyitni majd ezeket a megállókat. Itt már ez a rész nem is kell nekünk, ezt ki lehet onnét buldózerezni. Most például az a probléma, hogy túlságosan sokat kell várni a buszra, úgyhogy akkor nézzük meg azt, hogy beízítok még egyet. Így most már 3 darab busz jár ezen a vonalon, de még mindig túlságosan sokan vannak, ráadásul meg is telik a busz igen hamar, úgyhogy akkor mindjárt jöhet ide még egy. Itt rögtön 2 lett, de szerintem a következő az csak azt jelenti, hogy már az első körbe ért. És akkor így most már lesz értelme is ennek a buszjáratnak. Itt van például egy olyan probléma, hogy nem tudnak kimenni a parkból, ez már megoldódott, úgyhogy nem is vezetett sehova, csak ki kellett dobni az üzenetet. Azt látom egyébként, hogy az első 2 megálló között használják leginkább, és sajnos kevésbé jutnak el még az új részre, de oda mondjuk azért gyalogosan is el fognak tudni jutni. Szerintem még legalább egy 3-4 megállót fogok majd beilleszteni, de ezt már csak akkor, amikor valamelyest jobban állunk anyagilag. Mondjuk már nem panaszkodhatunk, mert ez a 75 000, ez már istenes, ez eléggé jól néz ki most már a költségvetés szempontjából, és rendszeresen nagy a bevételünk is. Szoktam ugye mondani, hogy a gazdasági szimulációs játékok többségében segítség az, hogyha hagyjuk, hogy pörögjön a játék, mert akkor bejönnek a pénzek. Itt ez valóban így van, tehát úgy működik, mint egy klasszikus gazdasági szimulációs játék. Sok esetben viszont nem, tehát például aki látta a Parkitectnek, vagy akár a Park Beyondnak a bemutatóját, ott dinamikusan változik az érdeklődés, sok minden befolyásolja, tehát nem biztos, hogy jó, hogyha azt hagyod, hogy pörögjön a játék, és aki pedig látta a megakváriumot, ahol pedig a akvarisztikai kiállítást kellett építeni, ott is időről időre elveszíthetik a látogatók az érdeklődésüket. Ez minden játéknál egyedi, tehát ki kell tapasztalni. Én azt gondolom, hogy talán 70-30%-ban körülbelül még hasznos, hogyha hagyjuk azt, hogy pörögjön
a játék gazdasági szimulációknál. Közben majd itt nézegettem, hogy milyen közlekedési lehetőségek vannak még. Érdekes módon a Farönk játékot is oda tették. Valószínűleg, hogy egyébként azzal is lehet közlekedni, de én ott a Farönköt azt úgy építettem meg, hogy nem mint közlekedési lehetőség, hanem még az előző részben leraktam, mint egy kész blueprintet. Egyébként valószínű, hogy a busszal is működik ez, de alapvetően ezeket a transport játékokat, vagy transport eszközöket azért tényleg erre az A-ból B-be és C-be megoldásra találták ki, tehát érdemes őket így használni. Hogyha például az amerikai Walt Disney parkba ellátogatunk, ott is van monorail, vagyis egy sínű vasút, amely viszi a látogatókat a parkon belül. Megint kell egy kis karbantartás a busznak, és meg is növelem a busznak a sebességét 20 mérföld per órára, és ennek következtében akkor már nem kell majd még újabb buszokat beízítani a pályára, mert hogy ezek fogyasztják az áramot, méghozzá nem kevés áramot, energiát fogyasztanak. Hát igen, így egy picikét összetorlódnak a buszok, viszont most már látható, hogy mennyi sok ember van, és a sok ember pedig sok szemetet is fog jelenteni, különösen itt a büfék környékén, úgyhogy erről mindenképpen gondoskodni kell kukákkal, illetve padokkal. Ezt nem lehet elégszer hangsúlyozni, hogy megfelelő sűrűséggel kell ezeket a parkon belül elhelyezni. Minden eddiginél többen tettek látogatást a második nap estéjén a parkban, hiszen több mint 3800-an vannak, így a kezdeti 1,9-2,0-ás csillagról a mai nap 3,7-re sikerült föltornászni a csillagoknak a számát, és még hullámvasutat azt nem is építettünk, ez majd a következő résznek a feladata lesz, hogy építsünk egy hullámvasutat. Lehet az is, hogy leteszem blueprintként, lehet az is, hogy én fogom majd megépíteni, sőt most abban gondolkodom, hogy majd mindkettőt megmutatom, amikor blueprintként tesszük le, illetve azt is, amikor magunk építjük meg ezt a hullámvasutat. Már csak egyetlen egy dolgot szeretnék a mai napra vonatkozóan, azon túlmenően, hogy természetesen az üzletekről még gondoskodok. Egyrésztről mutatni egy nagy totált, jelenleg a parkról, így este, másrésztről letenni egy nagyon-nagyon magas tornyot, ezt a Skywatcher-t, ami annak ellenére, hogy nagyon magas, viszonylag olcsó, viszont ennek segítségével a teljes parkot be tudják majd látni a látogatók. Szokásos módon lehelyezzük, biztosítjuk neki az áramforrást, közben egyébként ránk is fog majd világosodni. Itt most egy kicsit rövidebb építettem. Úgy tűnik egyébként, és ez tök érdekes, hogy most nem este 10-kor, hanem már este 8-kor bezárt a park, de lehet, hogy azért, mert most ez egy hétköznapi időszak volt, majd ezt még meg kell néznem, hogy is van a parknak a nyitvatartása, és akkor azzal, hogy lerakom ezt a hatalmas nagy tornyot, én ezzel megköszönöm a mai napi szíves figyelmeteket. Ha tetszett ez a videó, akkor kommentel, lájkkal, feliratkozással, illetve a videó megosztásával ezt jelezzétek. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, pénteken találkozunk az Age of Empires 2 Battles for Greece újabb
részével, és akkor jövő szerdán újra Planet Coaster, de természetesen figyeljétek az oldalt, mert addig is várható egyéb tartalmat. Legyen szép napotok és jó játékot! Sziasztok!